Szerbiában elstartolt a férfi kézilabda Európa-bajnoksága, a magyarok a nyitányon Oroszországgal találkoztak, és hát sokáig vezettünk, de aztán elszaladtuk a végét, döntetlen lett, és hát örülünk ennek is, majd meglátjuk, hogy mennyire válogathatunk, esélyét és a látottakat elemezzük egy korábbi szövetségkapitánnyal, BEG-győztes mesteredzővel, akivel a női kézilabda erőállapotáról is szót ejtünk, majd ha lesz rá időnk. Kovács László vendégünk. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! De mester, milyen reményekkel tekintett az Európa-bajnokság elé? Hát reményekkel, nagyon-nagyon vérmesekkel, és hát nekünk rengeteg múlik ezen, hogy mi hogy szerepelünk itt. És abban bíztunk, hogy ezen az első mérkőzésen jó sanszunk van arra, hogy az orosz válogatottat megverjük, vagy ahogy, mint kiderült, egy döntetlent kicsikarjunk tőlük, ami egyfelől öröm, mert el is veszíthettek volna, meg is nyerhettük volna. Tehát itt változott a szerencse, talán annak is lehet mondani, de játékosoknak rendkívül hullámzó teljesítményét láttuk mind a két oldalon. Azt mondja meg, hogy elveszítettünk egy pontot, vagy pedig nyertünk? Azt is lehet, hogy elveszítettük, azt is, hogy melyik nyertünk. inkább, ha ezt az egész meccset nézzük? Az egész meccset nézzük, akkor az elején biztosak voltunk benne, hogyha mi gyorsan jutunk nem góllal jutunk labdához, akkor biztos, hogy mi jobbak vagyunk, mi gyorsabbak vagyunk, fürgébbek vagyunk. És ez be is igazolódott. De utána már láthattuk, hogy a kettős feladatot, tehát időben megtámadjuk a nagylövőket, és a beállónak a semlegesítése, erre már nem volt erőnk. És itt szépen fölzárkóztak. A beálló és az a Raszforcon és a Csiporinon keresztül. És az utolsó 2 perc az már tipikusan magyar volt? Hát ez egy bölcsebb megoldás kellett volna ott. Nem a Feri, az I és Feri, azt hiszem a mérkőzés hevébe bevállalt az, hogy bemegy ott, mert neki adtak ott már meg gólt, betörésból gólt, tehát ott arra számított, hogy most is be tudja vinni a labdát. Nem tudta bevinni a labdát, játékvezetők úgy ítélték, hogy ez belemenés. Ez egy sorsdöntő pillanat volt. De voltak nekünk olyan sokkal kedvezőbb lehetőségem, amit elhibáztunk. Igaz, hogy az első kapusuk, az rendkívül gyengén védett. Azt kell mondanom sajnos, és nagyon szeretem a Fazekas Nándit, ő se védett jól. A változás ott következett be, amikor a Mikler Roland bejött, lényegesen több labdát megfogott, és nekik pedig ott jött be, amikor becserélték a Bogdanovot. És még volt egy olyan szerencsés momentumunk is, hogy a Kimuzsin kilőtte ezt a fiút, és vissza kellett, hogy kerüljön az első kapus. És akkor megint előre tettünk szert, de szerencsétlenségünkre megint vissza tudott állni, nagy vattával, az orrával vissza tudott állni a jobbik kapus, és ez meghatározó volt. Legjobbjaink? Kinek adnál? Császár Gábornak? Császár játszott a legjobban, nagyon jól játszott Mocsai Tomás is, és a Iváncsik Gergő is kitűnően játszott, Miklert ki kell emelnem feltétlenül, és hát aki nagyon rosszul játszott, nem tudok mondani, de Császár kiemelkedően jót produkált. Ijesztőnek látta így távolról Zubai és Iváncsik Tamás sérüléseit? Ez nagyon nehéz ezt így megítélni. Az Iváncsiké valószínű. Az nem lehet markírozni azt a fájdalmat, amit ő ott átélt, és lehet, hogy ott komoly a dolog. A többinél most egy kézilabdás, hát most bocsánatot kérek, hogy a régi időkre mutogatok vissza, de ilyen nem volt nálunk, hogy fetrengtünk a földön, hogyha nem volt bajunk. Most meg azt látjuk, hogy a játékvezető megtévesztésért ezek a gladiátorok valaki mellé ütnek, már halálán van. Na de maguk még a betonon meg a salakon kellett volna. Persze, de az kényelmetlen. az, hogy nem tudom, elképzelhető, hogy ott volt egy olyan szituáció, úgy emlékszem, hogy ő valakit megemelt a Zubai, tehát rosszul fogott meg valakit, és ott láttam az oldalán, mintha megsérült volna. Nem tudom, mert gyúrták őt is elég komolyan sokáig. Reméljük, hogy nem olyan komoly a dolog. Hogyan tovább? Mit jósol a spanyolok és a franciák ellen? Mit kellene a következő meccsen játszanunk? Hát akkor vegyük a spanyolokat előre. Igen, a spanyolok nagyon nehéz dió, mert borzasztó jól védekeznek. És ott, hát ha az Ombrados ezt a formáját tudja tartani, akkor nagyon nehéz dolgunk lesz. Mert azokat a gólokat, amiket itt lőttünk, kicsi a valószínűség, hogy meg tudjuk ott is lőni az Ombradosnak. És borzasztó nagyon magas a fal, és ami nagyon érdekes, ezek a magas emberek egészen kint 10 méteren védekeznek, tehát
elveszik a játék lehetőség, és egy nagyon érdekes dolog, hogy a labdát is meg akarják szerezni. Nem csak meg le akarják bénítani a támadást, hanem meg akarják szerezni a labdát is, és ebben elég jók. Na most mi az, amiben nekünk javulni kell, amit hiányolt, ami kell ahhoz, hogy itt a következő 2 meccsen pontot szerezzünk? Az kapusbabul nélkül nem fog menni. Ez az első. A más pedig ezt az egyenletes lövőteljesítményt, amit itt most produkáltunk, ezt változatlan hozni kell. Kérdés, hogy abba a millióbe, abba a védekezési szituációban azzal a kapus ellen tudjuk-e csinálni. Tehát hogy a tűzerőnek és a pontoságnak maradnia kellene, egy erősödő 2 kapusos kiegyensúlyozott kapus teljesítmény az az előrelépésnek az állapota. Feltétlenül. Pontos. A magyar válogatott kerete, játékerőben egyéb iránt hova rangsorolható most ebben a társaságban? Hát azt kell mondanom, hogy ebben a produktumban sokkal több volt a szív, a lelkesedés, az akarat, mint az valójában nem akarom megbántani őket, mint a nemzetközi szinten rangsorolt tudás. Itt a császárt azért ebből kivenném. De tényleg, ahogy előjelzéseket hallott az ember, nagyon együtt van a csapat, és nagyon tisztességes, jól dolgoznak egymással. Ezt tudták egy picikét kompenzálni. És változatlanul erre nagyon nagy szükség van ennél a csapatnál, igaz? Igen. Ebből a csoportból tovább lehet kerülni? Hát, hát nagy a valószínűsége, de persze az ember jósolni itt nagyon nehéz, hogy a franciák és spanyolok is meg fogják verni az oroszokat. A sanda gyanúm, az nem biztos, hozzá kell tenni. De nekünk minden meccsen nagyon, ha veszítünk is, ha nyernénk, akkor nem kérdés a dolog. De hogyha veszítenénk is, az utolsó pillanatig ügyelni kell arra, hogy minél kevesebb góllal veszítsünk. Ez nagyon-nagyon lényeges. Itt bizony ennek is lesz jelentősége a végén. Jelentősége lesz, igen. Ha összehasonlítja ennek a magyar csapatnak a játékfilozófiát, stílusát a világban most uralkodó sikeres és legsikeresebb trendekkel, akkor miben kellene még fejlődnünk? Na most ez egy picikét a vágyfülűeknek, és nem szeretnék itt előadást tartani, de ha megnézzük a spanyol és a francia csapatot, akik talán egy picikét előrébb vannak az összes többinél, akiket én láttam idáig, hogy a végletekig kihegyezett utolsó pillanatig kitartott labdákkal operálnak a gólpasszok előtt. Tehát annyi embert szed magára, amennyit csak tud. És úgy függetlenül, agyon üthetik, a labda szabadon van, és akkor teszi tovább, amikor ő akarja. És ezt lehet látni, hogy ebben a francia meg a spanyol csapat nagyon jó. Tehát mondhatnám azt, hogy lelassított játék, tehát abszolút lelassított játék, tehát magára csal minél több védőjáték, és abból lehetőleg váratlan pillanatban játsza tovább a labdát. Ebben nekünk mi még egy picikét sematikusabbak vagyunk? Metronóm játéknak hívom ezt, hogy mindent ki lehet tapsolni. De itt a tempóval, a ritmussal való játék, ez nagyon-nagyon lényeges. Talán 2 emberünk, a Császár és a Mocsai, aki a passzoknál tud egy ilyen bizony kis ritmusváltásokat csinálni. A meglepetés ereje, jó, igaz? Ez borzasztó fontos. Na most térjünk egy pillanatra a nőkre, egy okból, mert most a napokban a győriek elnöke nagy örömmel újságolta azt, hogy mintha kezdene a Győr fizikai lemaradása az új edző Karl Erik Böhm módszerei miatt pótlódni, és itt ugye az úgynevezett BIP módszerről mesélt sokat Kelecsényi úr, és az, hogy igazából a norvégok és a norvég módszerek azok nem annyira a súlyzózás, illetve ha a súlyzózás, akkor is ezt egyéniben megoldják a játékosok. Jó felismerés ez? Mert önnek ez egy régi mániája, hogy főként a magyar női kézilabda gyenge, tehát fizikálisan gyenge. Most én ott voltam Telkiben az előadáson, amit ő tartott, és én ott láttam, hogy az ő nem tudom, feleségéletes, teljesen mindegy, a Lőke ilyen komoly súlyokkal dolgozik. Azt, ami játékosaink nem tudják. Tehát arra úgy nem lehet születni, hogy most valaki oda megy, fölvesz, és akkor azzal dolgozik. Biztos, hogy csinálja. Na most a kérdés mindig az volt, mert ő mondta azt, hogy 4 vagy 5 edzés egy héten. De arra értette csak, hogy közös edzés. Tehát a egyéni edzésekkel pótolják, tehát elmegy futni, elmegy erősíteni. Az egy bizalmi dolog, hogy meg kell csinálni. Abban nem vagyok benne biztos, hogy ezt a mi játékosaink megcsinálják.
Ebben nem vagyok biztos. Érte konkrétan tudom, hogy a 2 junior válogatottunk a megkapott nyári feladatokat, ezt senki nem csinálta. Hát súlyzozni kell, nagyon is kell. Feltétlenül. Hát most, hogyha én ide... Csak egy skandináv mentalitás megcsinálja magába azt, másképp szocializálódott igen, az ember, mint a mieink. Hát ezt tudomásul kell venni. Ha odaállít mellé olyan embert, aki kikényszeríti belőle, azt hangsúlyozom kell, kikényszeríti belőle. És ez a bizonyos BIP módszer? Ez a BIP módszer ismerjük, mert régen annak idején a Mocsai Lajos felesége, mint kutató dolgozott a TFN, és ő hozta valami fordításból be, és próbálgattuk mi ezt. Az igazság, hogy ad egy alapálló képességet. Ezt nem lehet megcsinálni hetente, ha 2-szer megcsinálja, a játékosnak feláll a szőr a hátán, mert ez egy rendkívül gyilkos dolog. Arról nem beszélve, hogy nagyon sokan jöttek már kollégák, hogy megvan nekem a BIP-teszt. Nem, de meg tudom szerezni, akkor, de van-e mellette neked egy olyan embered, aki rögtön a füliből leveszi a vért, vagy az ujjbegyből, vagy valahonnan vért vesz, és azt mondja, hogy a laktát szintje ennyi, vagy annyi. Hát itt... Tanár úr, igen, akkor abban már betekintést engedett, hogy ez már nem tréfa dolog, ez nagyon tudományos. Hát ma már rettenetesen tudományos, és ebben is valószínűleg edző nem áll azon a szinten, vagy igen, nincs köszönöm. is joga hozzá, hogy mit tudom, én most lefutatok vele, nem tudom hányat tud futni, és meg akarom nézni, hogy hogyan savasodik. Abból következtetek, hogy milyen az erőállapota, ugye? Innen folytatjuk, mert lejárt az időnk. Nagyon szépen köszönöm, hogy segített.